ismeri ezt a dalt? Minket reggel a nap, akkor énekeljétek! Köszöntünk hát téged, ha már így együtt vagyunk. Ajándékul fogadd el, vidám kis dalunk. Most tapsoljatok! Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Gyere ide a fókusz! Jó, már még nagyobb! Most jól nagy! Még egy Ajajajajaj, jöttek a tűzoltók! Kívánj valamit, fújd el! és olyan, mint itt a most. Hallgassam! Oké, te nem kapsz. Kivettem a csókolót, te is kérsz? Rajni? Még ott is van, még ott van. Kérsz? Sorra gyűjsz. Van a meccsen. De zsűjsz, Ne vannak izzadni. régen jössze, láttam, amikor meccsen, hogy a soha is egyáltalán itt van. Jól mondom? Jól mondom. Nézzük meg, nézzük a stopnak. Készülni kell előre, átgondolni. Lehetőséget sok is árul. Na, akkor... Hát akkor így kezdjük el vágni, jó? Nekem meg ez, ahol most te vágod. Igen? Nekem is. Akkor... A rendszámot Balázs éves, az van ráírva. Én azt hívnám, én azt a részét. Ezt? A kerekét. Én pont a közepén vagyok. Pedig én a kerekét. Én a kerekét. Hát 4 kereke van. Mondjuk 2, 3. Nem, 4 kereke van. De jön a kerek. De jön a Itt elmaradások vannak. Anya,